robotikát is oktatnak, nagykunkapitányi ház, adománygyűjtő program a kutyamenhelyeken, mindenre odafigyelnek a gyógyulásért. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2019. szeptember 19-én 18 óra 5 perckor. A harmadik tanévet kezdték az iskolában a robotika oktatással. Az alsó és felső tagozatosok életkori sajátosságuknak megfelelően külön robotikával tanulnak. Több újdonsággal indult a tanév a karcagi nagykonreformátus általános iskolában. Tudtuk meg Földvár Inés és Simon Ilona igazgatótól. Hát nagyon sokat készültünk a nyáron az elsősök és a gyerekeknek a fogadására. A harmadik tanévünket úgy kezdjük meg, hogy felmenő rendszerben a robotika foglalkozásokat beépítettük a délelőtti tanrendünkbe. És a nyár folyamán B-bot robotokat és Bluebot robotokat vásároltunk. A B-bot robotokat használják az életkori sajátosságoknak megfelelően az első és második évfolyamba járó gyerekek. A Bluebot robotokat szántuk a harmadik, negyedikes tanulóknak, és a már használatos és közismert Lego robotokat használják a felső tagozatos tanulók, és egy robotika szakkört is indítottunk, útjára indult. A robotokhoz tampájákat is vásároltak, amit a felkészített 8 pedagógus különböző tanórákon használja majd. A gyerekek a tabletek segítségével irányítják majd a tampáját, és közben sok új információt tanulnak. Tampájákat is vásároltunk hozzá nyilván, kiegészítő tampájákat, és ezeket a tampájákat lehet használni például matematika órán, környezetismeret órán, olvasás órán, tehát olyan tanórákon, amilyen tampájákat vásároltunk. Például a régen használatos kis készleteket, kis logikai készleteket, amelyben hát a rengeteg kis logikai lap volt, ilyen tampájával ki lehet váltani, és a gyerek a tablet segítségével, nyilván ezt ugye meg kell tanítani a használatot, szépen a tampáján elindítja a kis méhecskét, a kis elemi robotot, és ugye nagyon ügyesen irányítva nyilván végigmegy a tampáján. Hát ez a kezdet tulajdonképpen, és ennek az a lényege, hogy nem, tehát a robotika foglalkozás nálunk, az nem kimondottan informatika tanárhoz kötött. Ugyanis 8 kollega, 8 tanító végezte el ezt a 30 órás akkreditált robotika tanfolyamot, és mint említettem, beviszik a tanórára, mondjuk éppen akkor maradjunk egy matematika óránál, és hát a tanítónők is nagyon szépen tudják ezeket a robotokat, illetve a robotok irányítását a gyerekeknek megmutatni. Ez egyébként egy hatalmas élmény a gyereknek. A másik újdonság, hogy a dráma és a tánc tantárgyukhoz több tantárgyat integráltak. Például bábozás, népi gyermekjátékok, népzene, népi hangszerek, amit az 1-2 osztályban alkalmaznak. A gyerekek személyiségét sokoldalúan fejlesztik ezzel. Itt is kidolgoztuk a tematikát ennél a tantárgynál, és tulajdonképpen több művészeti ágnak a koncentrációját beletettük, több tantárgyat integráltunk ebbe az úgynevezett dráma és tánc tantárgyba. Például a mese hallgatást, a mese dramatizálását, beletettük a bábozást, beletettük a néptáncból a népi gyermekjátékokat, mert azért első-második osztályban még komoly néptánc lépéseket nem lehet a gyereknek megtanítani.
Tehát ez a tantárgynak a komplexitása tulajdonképpen, és hát így tanítjuk ezeket. Népi gyermekjátékokat, a népzenét hallgatnak közben, illetve hangszereink is vannak, népi hangszerek vannak, és ezeknek a bemutatásával, illetve a használatával is foglalkoznak a tanítónők. Emellett természetesen a hagyományos sportszakkörök, például atlétika, lány és fiú foci is elindultak a hónap végén a Refiben. Az egykori kunmadarasi Kossuth-házat nagykunkapitányi házzá, tájházzá alakította át az önkormányzat és a kunmadarasi honismereti egyesület. A felújított épület folyamatosan látogatható. Lackó Tóth Bertalanné egyesületi elnök köszöntőjében elmondta, hogy ebben a nagykunkapitányi kvartélyházban többször járt Kossuth Lajos, és 25 évvel ezelőtt neki is emléket állított dr. Ötvös László református lelkész a Kossuth ház megnyitásával. Ez a ház egy 1800-as évek első harmadába épült, kunkapitányi jelleggel rendelkező ház. Tehát ez volt az elsődleges, hogy magát a házat mentsük meg, az az elsődleges érték. Aztán nagyon fontos az, hogy ezt a házat berendezzük tájháznak, hogy valahol nyoma legyen annak, hogy itt a kun emberek milyen eszközöket használtak, és milyen eszközökkel dolgoztak a háztartásban, kint a földeken, és hogy ezeket még az állattartásnál például, hogy ezeket még a jövő generáció is ismerhesse. Azt szeretnénk, ha minél több iskolás, óvodás kilátogatna. Eddig nem szívesen jöttek, mert hát nem volt egy olyan szép a ház környéke, nem is gondolták, hogy mi lehet itt, de talán ez így csábítóbb, hogy szép a kerítés, szép a kunkapu, jól néz ki a ház, és szívesebben bejönnek majd széjjel nézni. Nagyon fontos volt, hogy a tájházat információs táblákkal ruházzuk föl, hogy minden egyes tájnál megtalálják, hogy mi volt ennek a régi neve, mi az a zsétár például, mi az a csigacsinálás, és így tovább lehetne sorolni. Most az akkori kiállítást újra gondolták, és az 1985 óta népi műemlék épületben az alapgyűjteményt egyesítették, kiegyezés korabeli nagykun módos gazda házát alakították ki a szobában, és a konyhában, a kis szobában emléket állítottak jeles kunmadarasiaknak és Kossuthnak. Amikor Kossuth Lajos 1849-ben július 26-27-én találkozni akart Görgei Artúrral, és igyekezett erre a találkozóra, akkor egy éjszakát itt ebbe a községszéli kunkapitányi házban töltött. Tehát ez egy kvartélyház is volt, mert igazából nekünk nagyon kevés kunkapitányunk volt, talán, ha jól emlékszem, csak egy Gál Mihály személyében, de hogyha ide érkeztek, akkor vendégségben mindig ebbe a nagy község a szélén, a tóparton levő, a nagyrétre néző ablakokkal rendelkező házban szálltak meg. Itt volt a Kovács műhely is, és Kossuth is itt töltött egy éjszakát. F. Kovács Sándor országgyűlési képviselő gratulált az egyesületnek és az önkormányzatnak a hagyományőrzés támogatásához. Ez az új érték, egy olyan érték, ez egy régi érték. Csak megőrizésre került, felújításra, és én azt gondolom, hogy egy olyan gyönyörű épület, amire nem csak kunmadarasiak lehetnek büszkék, hanem az egész nagykunság, hiszen a nagykunság történetének egy nagyon szép kicsi szelete, hiszen amikor a Debrecen Pest közötti út itt haladt el, akkor ez valószínű egy fogadó volt, Kossuth Lajos is itt szállt meg, a kunkapitánynak háza volt. Én azt gondolom, hogy egy olyan büszkeség, olyan kiállító tér, olyan rendezvénytér teret kap a nagykunság és kunmadaras, amire mindenki büszke lehet. És jó volt azt látni, hogy úgy újították fel, úgy rendezték be, hogy mindenki hozta azt a féltve őrzött régiséget, azt a családi erekét, ami otthon igazából már lehet, hogy nem volt helye, de itt nagyon szép helyre került, kiállító térbe került, és hogyha egy fiatal jön, akkor annak újdonságként, maga a megtestesült történelemként jelenik meg, aki pedig idősebb, annak régi emlékeket hoz. Már amikor beléptünk, már az illat, a régi bútoroknak az illata, mint amikor az ember gyermekkorában a nagyszüleihez ment,
azoknak a bútoroknak, azoknak az épületeknek az illatát hozta vissza. Én gratulálok a kunmadarasiaknak, mert megőriztek abból a nagyon szép múltból, a nagykunság és kunmadaras múltjából, amelyre méltán büszkék vagyunk. Tegyünk együtt a Kutyákért címmel közösségi adománygyűjtő program indul a menhelyek támogatására. Adakozni a Kutya szemmel honlapján lehet, valamint telefonon vagy SMS-ben, de az ország csak nem 40 pontján is várják a felajánlásokat. A Kutya szemmel égisze alatt újra indította három részes közösségi adománygyűjtés első szakaszában szeptember 24-ig 2 millió forint összegyűjtését tűzte ki célul a program, melynek célja a magyarországi menhelyek és menhelyi kutyák helyzetének javítása. A menhelyi kutyákat megbélyegző negatív stigmák feloldása, valamint a felelős örökbefogadás népszerűsítése írt a gyűjtés szervező televíziónak elküldött tájékoztatóban. Mint írják, a Kutya szemmel idei első adományozási szakaszában elsősorban infrastrukturális fejlesztésekre gyűjtenek. Keneleket, kutyaházakat építenek a legjobban rászoruló menhelyeken, hogy a hidegtelen biztonságban méltóbb körülmények között várhassák az állatok. A befolyt összeggel a Kutya szemmel kiemelt szakmai partnere, a Hangya Közösség Alapítvány osztja szét a leginkább nélkülöző, jellemzően vidéki menhelyek között. A kampány októberben és decemberben újabb adománygyűjtéssel folytatódik. A Kutya szemmel a Kofidis Magyarország szemléletformáló jótékonysági kezdeményezése, egy olyan társadalmi összefogásra építő program, amely a legkiszolgáltatottabb kutyáknak nyújt komplex segítséget. A Kátai Gábor kórházban mindenre odafigyelnek, hogy gyógyultan menjenek haza a betegek. Ilyen például a gyermekosztály, de hogy még mi mindent végez a kórház csapata, kiderül a következő interjúmból. Mai vendégem Nagyné László Erzsébet, a Kátai Gábor kórház főigazgatója. Köszöntöm Önt a stúdióban. Köszönöm én is Önt, és köszöntöm a televízió nézőket. Örülök a meghívásnak. Ugye a Családbarát Kórházról beszélünk, mind az Arany Óra program miatt, mind pedig a Baba-Mama szállás miatt, ami azért egyedülálló itt a térségben. Így van, nem csak hogy a térségben, hanem mondhatom, hogy országosan. Azért a Betesda Gyermekkórházhoz képest a Karcagi Kátai Gábor Kórház egy 20 ágyas gyermekosztállyal rendelkezik, de annak idején erre is sikeresen pályáztunk 2015-ben az anyaszállás, inkább úgy mondom szülői szállás kialakítására, mert hogy három kórteremből a 9. emeleten sikerült kialakítani közvetlenül a gyermekosztály mellett anyaszállást, egy 7 ágyas anyaszállás, tévével, hűtőszekrényel, mikróval, tehát apartman jelleggel, és azért is jó, hogy három kórteremben, mert pontosan nem kell koedukáltan elfoglalni a szülők, de nyilván van az a helyzet, amikor vagy az édesapa, vagy a nagyapa tud bent lenni a gyermekkel a kórházban, mert ugye a szülők aktív korúak és dolgoznak, és ezt is meg tudjuk oldani, mert elkülönítve tudjuk őket. A Családbarát Kórházhoz visszatérve az idei évben sikeresen pályáztunk a Családbarát Szülészet kialakítására is, úgyhogy ez még idén meg fog valósulni. Én nagyon remélem, hogy igénybe fogják venni többen azt a lehetőséget, hogy a szülészeti részen, a vajudó részen, vajudókát beépítésével, akár vízben történő szülést, illetve hát a szülést, szüléssel járó fájdalmat enyhítő körülményeket tudunk majd kialakítani. Visszatérve a szülői szállásra, ha jól tudom, ez térítésmentes. Így van. Így van, a hozzátartozók a térítésmentesen vehetik ezt igénybe, illetve kértük azt a lehetőséget is, mert van rá helyünk, hogy a meglévő gyermekkórtermekbe is szülői ágyak kerüljenek elhelyezésre, és 10 ilyen ágyat kaptunk az elmúlt időszakban, az idei évben, az Állami Egészségügyi Ellátóközpont közreműködésével. Ami talán még fontos a kórház esetében az az, hogy ha gyerekosztályra gondolok, ott ugye nagyon szép festmények is vannak. Igen. Beszéljünk erről, hogy hogy érkeztek oda ezek a festmények? Ez szintén egy felajánlás volt. A tegnapi napon akkor mondom azt is, a Máltai Szeretetszolgálat hozott adományokat. Most ebben a felajánlásban pedig egy festőművésznő tette meg ezt a felajánlást, néhány napot itt tartózkodott Karcagon, és az érdekes módon a karcagi szülők,
a Facebookon közé tett kezdeményezésre többen jelentkeztek, és a művésznő megrajzolta ezeket a magyar országon honos állatokból készített, hát részben mese, részben a való élettel összefüggő rajzokat, és akkor segítettek a szülők kifesteni. Nagyon érdekes volt, mert egy összefogás alapon készült az egész, és az adományt is kaptuk, a festéket is kaptuk hozzá. Hozzáteszem, maga az ötlet abból indult, hogy a kisgyermekeknek megegyezni azt, hogy ő most az A105-ös szobában van, nem feltétlenül biztos, hogy tudja, nyilván, ha még nem iskoláskorú, akkor nem is kell ismernie a betűket és a számokat. Ezért a kortermek is különböző állatfigurákat kaptak, a méhecskétől a katicabogárig mindenféle fajta előfordul, és így tudja a gyermek mondani, hogy a katicabogaras kórteremben van. Ez segíti a gyógyulást? Hát nyilván egy festmény nem, de hogy így ilyen szépen van elkészítve ez a kórterem, az a folyosó? Egyrészt úgy gondolom, hogy ez is segíti a gyógyulásokat a gyermekeknek, másrészt az is nyilván, hogy biztonságban érzik magukat, hiszen a szülők ott tartózkodnak néhány méterre, és nyugodtan alszik éjszaka, mert tudja, hogy egyet szól, és már is szólnak a szülőnek, és át tud jönni. Ugyanakkor biztosítunk olyan lehetőséget is, hogy karcagi óvodával vettük fel a kapcsolatot, a Jókai úti óvodával, és onnan óvónők jönnek ki hetente két alkalommal, a több gyermek van, és foglalkoznak velük, tehát különböző rajz, készség segítő foglalkozásokat tartanak, és ezt nagyon-nagyon szeretik a gyerekek. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk, és sok sikert kívánok a munkájához. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcagtv.hu weblapon. Viszontlátásra!